Nagy szeretettel köszöntök még egyszer mindenkit. Nagyon nagy örömömre szolgál az, hogy operenciás tengeren innen és túl is vannak hallgatóink, úgyhogy célszerű lenne úgy köszönöm, hogy jó estét Európa, kellemes délutánt Sydney és Amerika, és jó reggelt Sydney. A ma esti témánk a hormonális rendszer összefoglalása lesz. Egy nagyon komplex és nagyon-nagyon fontos rendszerről fogunk hallani. Mindezt a germán gyógytudomány szemszögéből fogja nekünk ma este feltárni dr. Budai László Károly, orvos, természetgyógyász, életmódtanácsadó terapeuta és germán gyógytudomány terapeuta. Fogadják őt nagy szeretettel. Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki hajlandó az idejét arra használni, azzal tölteni, hogy valamit megtudjon arról, hogy hogyan betegszik meg és hogyan gyógyulhat meg. Ez egy nagyon lényeges kérdés, mert hogyha ezzel nem foglalkozunk, akkor mivel foglalkozunk? Most a hormonális rendszer összefoglalása az egy hatalmas munka. Tehát itt utalni fogok olyan dolgokra, amelyeket már megbeszéltünk, és természetesen olyan dolgokra fogok kitérni, amelyekről eddig nem volt szó. És ettől lesz ez az egész előadás érdekes. És természetesen, hogy ismételten dr. Ike Gerd Hammernek a munkájából idézetek következnek, illetve az ő felfedezésének a közvetítése is szóba kerül. Tehát ki is ez a dr. Ike Gerd Hammer? Ő az a fantasztikus kollega, aki a germán gyógytudományt felfedezte számunkra, de egy borzasztó lelki állapotnak köszönhette mindezt, hiszen tudjuk, hogy a 19 éves fia meghalt a karjai között, és ezután 2 hónappal neki hereddaganata lett. Nos, elgondolkodott rajta, hogy kell legyen valami kapcsolat az ő hereddaganata és a fia elvesztése között. És ezt kutatva jutott el Hammer doktor az első biológiai természettörvényhez, amit még annak idején a rákvas törvényének nevezett. Ugye ez rámutatta arra, hogy azok az érzelmi megrázkódtatások, amelyek hát mindig hirtelen, váratlanul, meglepetésszerűen érnek minket, ha benne ragadunk a konfliktusban és magányosan éljük meg, akkor bizony az a lelki megrázkódtatás az agy közvetítésével fog egy szervi elváltozást elindítani. Nos, nem vagyunk áldozatai az érzelmi megrázkódtatásoknak, hiszen benne van az első biológiai törvényben, hogy az a kritérium, hogy ha benne maradunk a konfliktusban. Vagyis, hogyha lezárjuk a nap kellemetlen eseményeit békével, megértéssel a szívünkben minden este, akkor nem élhetünk meg olyan súlyos következményeket, amelyeket mi úgymond betegségeknek nevezünk. Tehát mindig lesznek érzelmi megrázkódtatások, amik váratlanul, meglepetésszerűen jönnek az életünkben, de hogy ezt mennyire magányosan éljük meg, és milyen sokáig ragadunk bele egy konfliktusba, ez csak és kizárólag tőlünk függ. Dr. Ike Gerd Hammer a fiáról, Dirk Hammerről nevezte el DHS kritériumoknak ezeket a feltételeket, Dirk-Hammer-szindróma a DHS-nek a rövidítése. Persze akkor, amikor ezt 1981-ben Hammer doktor felfedezte, még nem tudta, hogy 5 biológiai természettörvényt fog felfedezni, de Dirk a kedves mosolyával álmában megjelent az apjának, és biztatta a további kutatásra. Arra is rájött Hammer doktor, hogy ezek a bizonyos sinek, vagyis azok a körülmények, amelyek rögzülnek a konfliktus pillanatában, ezek lesznek felelősek a krónikus betegségekért, és ezután, hogyha nincs megoldva érzelmileg egy konfliktus, akkor már csupán a sinek jelenlétében, tehát az emlékeztető körülményeknek a jelenlétében is el tud indulni ez az úgynevezett értelmes biológiai különprogram, amit EBK-val rövidítettünk. A
Az egyetlen valóság mindenki számára a saját megélése, és ezt itt nem szeretném tovább részletezni, hiszen erről rengeteget beszéltünk már előző webkonferenciákon, illetve részletesen kitértem rá az öt biológiai természettörvényben. A második biológiai természettörvényben Hammer doktor rájön arra, hogy minden értelmes biológiai különprogram két szakaszban zajlik, van egy konfliktus aktív és egy megoldási szakasz, ezt a grafikont Hammeri iránytűnek nevezzük. A DHS becsapódását látjuk az első függőleges vonalon, és az időtengelyt, ha figyeljük, akkor ameddig tart ez a hát kék színű terület, ugye, egész a második vonalig, ezt konfliktus aktív szakasznak nevezzük, majd ezután jön a konfliktus megoldása, a KM, és az ezt követő szakasz. Nos, a konfliktus aktív szakaszban általában csak a feszültséget, a stresszt érzékeljük, és emiatt nem tudunk aludni, emelkedik a pulzus, a légzésszám, az bérnyomás, nincs étvágyunk, nem eszünk, hideg a kezünk, hideg a lábunk, és mivel hideg tünetek vannak jelen, ezért kék színnel ábrázolta Hammer doktor a konfliktus tömeget, amit meghatároz az, hogy mennyi ideig ülünk benne, illetve az, hogy mennyire erősek lesznek ezek az érzelmi megrázkódtatások, amelyeket megélünk és nem oldunk föl. És minél több ilyet élünk meg, annál magasabb lesz természetesen a vérnyomásunk, annál zaklatottabb lesz az életünk, és ugye ezt már megszoktuk, hogy stresszes az életünk. De hát a biológiánk mindig a pillanatra reagál, és ne feledjük, hogy ebben a pillanatban, amikor mi valamibe belemászunk, és nem oldjuk meg, ő már egy biológiai segítséget nyújt számunkra. A konfliktus megoldása után jönnek a meleg tünetek, ábrázolja ezt a piros szín. Az exudatív fázis annyit jelent, hogy a szervi szinten és agyi szinten is, tehát a lelében, mert ez is lélek-agyszer szinten zajlik, folyadékot fogunk begyűjteni, ettől lesz fejfájásunk, illetve lesznek gyulladásos tüneteink, amelyeket nagyon jól ismer mindenki, és ettől lesz betegség érzetünk, betegség tudatunk, és megyünk az orvoshoz segítségért. Kérdés, hogy milyen segítséget kapunk. Kaphatunk olyan gyógyszereket, amelyek visszahelyeznek minket a konfliktus aktív szakaszba, ugyan megszűnnek a gyulladás tünetei, vagyis a gyógyulás tünetei, de a program nem tud kifutni. Ha a program tovább folytatódik, akkor eljut az epileptoid krízisbe, amit látjuk ismét kék színnel jelölve. Itt a tünetek nagyon fokozottan jelentkeznek, ennek a lényege az agyi relé helyreállítása, ugyanis kinyomódik a víz az agyi reléből, kinyomódik szervi szinten is, és több vizeletet ürítünk, mint amennyi vizet fogyasztottunk. Ugyanakkor nagyon kellemetlen, egyes esetekben életveszélyes tüneteket is fogunk produkálni ebben a szakaszban, de most nem ezeket szeretném részletezni. Aztán jön a hegesedési fázis megint meleg tünetekkel, extrém fáradtsággal, és ha nem tudjuk, hogy valójában gyógyulunk, akkor akár innen is újra kezdhetjük az egész programot, és akkor a program elakad. Ekkor beszélünk krónikus betegségekről, ugyanis itt alul láthatjuk az elakadt programnak a grafikonját, a függő gyógyulást. Ez elakadhat akár az első fázisában a gyógyulásnak, vagyis az exudatív fázisban, de elakadhat a második fázisában is. Előfordul, hogy végigfut a program, itt látjuk a policiklikus lefolyást, majd újra meg újra teszem azt tavasszal és ősszel, mindig jön a megfelelő, hát úgynevezett betegség. Ez csak arról szól, hogy nem lett szintén érzelmileg feloldva a konfliktus, és az emlékeztető körülmények, amelyek tavasszal vagy az ősszel voltak, azok újraindítják a programot, most már természetesen konfliktus nélkül. És az is mellőfordul, hogy meg sem oldjuk a konfliktust, ebbe azért általában kimerül a biológiánk, és ezt egyáltalán nem díjazza a biológiai testünk. Nos, a betegségek kialakulását csak akkor fogjuk megérteni, ha visszalapozunk az egyetfejlődésbe, vagyis az embriológiába. Itt láthatjuk,
a csíralemezek és az agy közötti összefüggést, ugyanis minden sejtünk, minden szövetünk három csíralemezből alakult ki, a belső, a középső és a külső csíralemezből, ahogy ezt Hammer doktor sárga, narancs és piros színekkel jelzi. Az ezekből a csíralemezekből kialakult sejtjeinket pedig meghatározott idegi központok irányítják. Így az agytörzs azokat a konfliktusainkat, amelyek a falatról szólnak. Ugye itt látjuk a falat ábrázolását a tápcsatorna rajzával, de nem csak táplálékra van szükségünk a túléléshez, hanem levegőre és vízre, és a levegőfalat és a vízfalat megkapásához, épp úgy, mint a táplálékfalat megkapásához is, mindig először szaporítjuk a sejtjeinket, majd a megoldási szakaszban gyulladásos tünetek között lebontjuk. Ezeknek a programoknak, túlélő programoknak a központja tehát az agytörzs, a legősibb része az agyunknak. A narancssárgával jelzett középső csíralemezből nyilván azok a sejtjeink lesznek, amelyek középen helyezkednek el, vagyis a felszíni bőr alatt vannak mindenképpen. Itt látjuk, mint irányító központot a kisagyat, és fölötte a fehér állományt. A kisagy a bemocskoltság, a támadás és gondozási konfliktusokat veszi, ugyanakkor nyilván szerepe van a finom mozgások összehangolásában is. A gondozási konfliktus azt jelenti csak, hogy túl sokáig és túl erősen aggódunk egy szeretett élőlény sorsa véget. Ennek megoldására biológiailag az emlőmirigy szövet szaporulatát indítjuk el, ebből lesz az emlődaganat egyik fajtája. Ugyancsak a szövetszaporulatot indítjuk el, ha támadásként, bemocskoltságként élünk meg valamit, ilyenkor az írhának vagy az írha járulékaiban indítjuk el a szövetszaporulatot, avagy a burkokban, mint hashártya, mellhártya és szívburok. Az agyvelőben levő idegi központok azokra az érzésekre lesznek érzékenyek, azokat fogják, mint relék, amelyek az önleértékelésről szólnak, és az önleértékelés mindig önpusztítással, vagyis sejtszintű sorvasztással kezdődik. Mégpedig a mozgással kapcsolatos szerveink lesznek érintettek. Ebben az esetben tehát a csontszövetet fogja érinteni a legsúlyosabb önleértékelés, ezt látjuk itten ábrázolva, de ugye tudjuk, hogy a csontokat izületek, inak kötik össze. Ez lesz a második szövet, ami érintett az önleértékelésben. Aztán ide tartoznak az izmok, a kötőszövet, zsírszövet és az izmokat ellátó erek, osztóér, gyűjtőér, nyirokér egyaránt. Tehát ez említett szövetekben mindig először bontunk, aztán visszaépítünk, természetesen fájdalom kíséretében. Hát az elhízás az nem jár fájdalommal, de csupán csak azért, mert a biológiában a dundi a szép és nem a sovány, és a zsír begyűjtésének biológiai értelme van, ugyanis a túlélésünket a tartalékok azok jobban biztosítják, mint azok hiánya. A külső csíralemez sejtjeit az agykéreg irányítja. A külső csíralemezből mindig labhám sejtek, vagy labhám nyálkahártya sejtek képződnek. A több rétegű elszárosodott labhám borítja a testünket kívülről, ezt mindenki ismeri, látja. És itt is mindig a sejtek sorvasztásával indul a program, amikor elválasztási konfliktust élünk meg. Ugyanis ez a réteg választ el minket a külvilágtól, de ha az elválasztást úgy élem meg, hogy nagyon szeretnék, vagy nagyon nem szeretnék elválasztódni valakitől, akkor is mind a két esetben a külső bőr sorvadásával indul a programunk. Az agykéreg a birtok konfliktusokat is irányítja, ugyanakkor az érzékszervek információi is mind ide érkeznek, ugyanakkor innen indul ki még az akaratlagos mozgás is. Tehát láthatjuk, hogy épp úgy, mint az elültetett magból kinő a növénynek gyökere, szára, levele, így a megtermékenyített petesejtből is alakul ki minden sejtünk, minden szövetünk, és ne feledjük, hogy miután már kialakultak a szerveink, a sejtjeink nem fognak sétafikálni,
bolyongani, ezeknek nagyon jól meghatározott helyük és feladatuk van, tehát már is a metasztázisoknak az elméletét meg kell cáfolnunk. Nincs olyan, hogy mondjuk egy endodermából származó sejt gondol egy nagyot és merészet és átalakul csontsejté és oda fog metasztázist csinálni. Ehhez nagyobb hit kell, mint az ökobiológiai természettörvény megértéséhez és elfogadásához. Nos, sejtekből vagyunk felépítve, tehát amelyek működnek. Természetes, hogy a konfliktus aktív szakaszban, mint említettem, vagy sejtet szaporítok, vagy sejteket sorvasztok, vagy működést változtatok, és akkor ezeknek pont a fordítottja fog megtörténni a megoldási szakaszban, tehát lebontjuk a felesleges sejteket, visszaépítjük a lesorvasztott sejteket, illetve helyreállítjuk a működést. Ez teljesen egyszerű, logikus, magától értetődő történet. És az egész biológiai programban nem vagyunk egymagunk, hiszen a csiralemezekhez kötötten vannak nekünk mikrosebészeink, akik segítenek lebontani a felesleges sejteket, ezek a gombák és a gombabaktériumok, mikobaktériumok, illetve segítenek visszaépíteni a lesorvasztott sejteket, mint a baktériumok és a vírusok. És ezeket a segédeket, ha nagyobb számban találjuk a szervezetünkbe, akkor nem őket kell kinevezni a betegség okának, hanem csupán arról van szó, hogy elakadt a programunk, túl sokáig ültünk a konfliktus szakaszban, és ezért nagy számú a segédmunkás, aki jön nekünk helyre rakni a sejteknek a számát és a működést. Nos, az ötödik biológiai természettörvény rámutatta arra, hogy mindennek, de mindennek értelme van, ami a szervezetünkben történik. Nincs szó olyanról, hogy csupán egy vegyi elemekkel és fehérje részecskékkel, zsírmolekulákkal és egyebekkel teli nagy bőrzsák vagyunk, akikben véletlenszerűen történnek dolgok, és ezért nagy a hiba lehetőség, és folyamatosan vissza kell járni szűrővizsgálatokra, kontrollvizsgálatokra. Kérem szépen, a germán gyógytudomány értelmet adott mindennek, ami bennünk történik, hiszen minden, ami él, az élni akar, és az túlélésért és a faj fenntartásáért történik minden. Ha ezt láthatjuk akkor is, ha kinézünk az ablakon, és megfigyeljük az élő világot, tehát rossz indulatú, ismeretlen betegségek, vagy gyógyíthatatlan betegségek nincsenek, csak gyógyíthatatlan betegek. Engedd meg, hogy összefoglaljam azt, amit én megértettem ez alatt a, nagyon jó, a természettörvényből. Hát, ha valahol hibázik a számításom és a felfogásom, javíts ki bátran. Tessék. Tehát az ötödik természettörvény az, hogy minden úgynevezett betegség egy értelmes biológiai különprogram, ami a faj fenntartását vagy a túlélést célozza meg. Igen. Így segít a biológiám abban, hogy minden egyes lelki megrázkódtatástól túléljek. Így van. Vagy a fajt fent tudjam tartani. Így van, attól függően, biológiai lény. Igen, attól függően, hogy mi a konfliktus természete. Akkor menjünk visszafelé. A negyedik természettörvény azt is kimondja, hogy a szervezetünkben élő baktériumok, mikobaktériumok, gombák és vírusok jelenléte teljesen normális. Így van. Hiszen ezek segítenek elbontani a fölösleges sejteket, illetve a biológiai működés helyreállítását célozzák meg. Így van, de ne feledjük, hogy csak a bennünk élő mikroorganizmusokról beszélünk, és nem a biológiai fegyverekről, vagy éppenséggel a külvilágban levő, és hát a, mit tudom én, egy sebzés alkalmából, vagy orvosi beavatkozások során más helyre kerülő mikroorganizmusokról. Igen? Mindennek az alapja a harmadik természettörvény szerint az embriológia, tehát az egyet fejlődésünk során a megtermékenyített petesejt osztódása során három csiralemez alakul ki, és ezek a csiralemezek irányítják a további sejtek, szövetek fejlődési irányát, illetve az idegrendszer ezekből fejlődik ki természetesen, de ez bennünk van, ez erről szól az embriológia, csak meg kéne nézni.
A második természettörvény az, hogy minden úgynevezett betegség, amit mi laikusan betegségnek Igen. gondolunk, az gyakorlatilag egy értelmes biológiai különprogram, ami két fázisban zajlik le. Van egy konfliktus aktív szakasza, és van egy megoldási szakasz. A konfliktus aktív szakaszban hideg tüneteink vannak, Így van. úgymond stressz tünetek, tehát hideg Igen. kezem, lábam, nem tudok aludni, nincs étvágyom, zaklatott Igen. vagyok. Folyamatosan a problémám körül kering a, ilyenek a gondolataim. Aztán van a konfliktus megoldás utáni fázis, ami maga a gyógyulási fázis, ami Igen. szintén két részre osztik. Gyakorlatilag két nagy ciklusra, amit egy középen egy epileptoid krízis szakít meg. Így van. Tehát az első fázis a gyógyulásomnak egy exudatív vizes fázis. Vizes fázis, igen. Aztán jön az epileptoid krízis, ami nagyon heves tüneteket mutat, és a vagoton állapotból kivisz a szimpatikotóniás állapotba. Így van. És És aztán kimegy a víz a kimegy a szervezet. víz a Igen. szervezetünkből, tehát ott, ahol a hegesedési fázis, ahol az exudatív fázisban víz volt, az epileptoid krízisben ez kimegy. Így van. És utána a második hullámban, ami második piros hullám, ha jól emlékszem, azt úgy neveztük, hogy hegesedési fázis, ez a Így van. programnak a befejező epizódja, és azt is említetted, hogyha a sinek jelen vannak, vagy újabb konfliktust élek meg, akkor ez vissza tud kerülni a gyógyulási szakasz végéből, és vissza tudok menni az elejéig. Tehát sajnos nincs egy lezáró csapóajtó egy Igen. konfliktusnál, hogy akkor ez Igen. többet nem. Illetve akkor eljutunk az első természettörvényhez, amit a rákvas törvényének nevezett Hammer doktor. Az kijelenti, hogy minden betegségnek valójában egyetlen egy oka van, Így az van. egy konfliktus, és ez a konfliktus teljesít több kritériumot, tehát ez egy drámai, hirtelen ránk törő, váratlanul ránk törő, meglepetésszerűen történő esemény, ami súlyosan megráz érzelmileg, ezt magányosan élem meg, tehát erről nem beszélek, nem mondom el az érzéseimet, nem tárgyalom ezt ki, és mivel nem tudom egyedül megoldani, és nem is nyitok a megoldás felé, ezért benne ragadok, tehát húzamosabb ideig ez a központi kérdés az életemben, tehát e köré rendeződnek a gondolataim, és ez a lelki megrázkódtatás agyi szinten, agyi parancsra sejtszintű változást indít el, vagy sejtsorvadást, vagy sejtszaporodást, vagy működésváltozást. Jól értettük meg? Nagyon tökéletes. Nagyon tökéletes, és akkor ebből az is következik, hogy nem tartozik a germán gyógytudomány tárgykörébe az, amikor mérgezésekről, hiánybetegségekről beszélünk, ilyen kemoterápia, sugárterápia, ez nem biológiai program, és természetesen azok a betegségek se tartoznak ide, amelyeket a balesetek során fogunk elszenvedni, nyilván a baleseteknek másodlagosan már vannak lelki kihatásai. Bocsánat, ez egy nagyon logikus és nagyon értelmes tudománynak hangzik, és bocsánat, hogy csak így feltételes módba teszem. Nyugodtan. Ha aki először hallja, az szintén így gondolja, és te most a laikus közönséget abszolút képviseled. Laikus és naiv gyógytudomány kedvelő vagyok, viszont látok benne némi törvényszerűséget még ezekben a természettörvényekben is. Az első természettörvény kimondja, hogy minden betegségnek egy oka van, a második kimondja, hogy minden betegség úgynevezett betegség EBK két fázisban zajlik, mindennek a három csíralemez az alapja, ez a harmadik természettörvény, a negyedik természettörvény a négy segítőt írja le, a gombákat, gombabaktériumokat, baktériumokat és vírusokat. Pontosan. És az ötödik pedig az, hogy ez az egész egy nagy rendszert alkotva, továbbá is a túlélésünket és az egyet fejlődésünket, az életben maradásunkat és a fajfenntartást támogatja. Igen, ez nagyon, nagyon dióhéjban ezt így meg is lehet. De érezni. Gondolom, hogy megnyugtató is. Igen. Mert hogyha ezt az ember tudja, hogy ez így történik, akkor akármilyen fájdalmai vagy tünetei vannak, ha megnyugszik, akkor tényleg meggyógyul.
De ha billeg a kétféle dolog között, hogy most én rossz indulatú beteg vagyok, ugye kérdés, hogy kinél a rossz Hát a rossz indulat. indulatú beteg igen. vagyok, az így félreérthető. Direkt, rossz indulatú direkt fogalmaztam így, igen. Szenvedek. Igen, tehát a rossz indulat az, ami megbetegít minket, vagyis a félelem. Hát ameddig mi a félelem zónájában ülünk, addig nem tudunk meggyógyulni, de ha legalább az öt biológiai természettörvényt ismerjük, akkor biztos, hogy ki fogunk tudni mászni ezekből a programokból. Mindez, amit elmondtál, hogyan kapcsolódik a hormonális rendszerhez? Hát a hormonális rendszernél ugye először is tisztázni kell, hogy mi az. Hallottak az emberek mindenféle hormonokról, de hát alapvetően néhány dolgot helyre szeretnék tenni. Ugye a szervezetünknek az irányítása, szabályozása az két szinten zajlik. Van egy idegi, és van egy hormonális szabályozás. Az idegi szabályozásnak is van két része, van egy tudatos, amiről hát tudok, mert érzékelem azt, hogy látok, hallok, mozgok, stb. Ez a szomatikus idegrendszer, és van a vegetatív idegrendszer, ami kiszolgálja ezt az egészet, mert ugye amikor futni kell, akkor senki se állítja be előre, hogy mennyi lesz a pulzusa, a légzésszáma is hol, milyen vérerek fognak kinyílni vagy becsukódni, ezek maguktól autonóm módon történnek, és ezért nevezték ezt régen autonóm idegrendszernek. Nos, a vegetatív idegrendszer, tehát a szabályozás gyakorlatilag úgy történhet csak meg, ha van egy ingerlés, egy gátlópontja annak a bizonyos szervnek, és a szimpatikus idegrendszer az, ami a nappali túléléshez hangolja össze a szervek működését, a paraszimpatikus vagy vagotón idegrendszer pedig éjszaka fogja újra teremteni azt, amit nappal lebontottunk. Nos, ennyit nagyjából az idegrendszerről nagyon röviden. A hormonális irányítás az viszont azt jelenti, hogy bizonyos kémiai anyagok segítségével történik meg a szabályozás. Az idegi szabályozás ugye az idegrendszer és az idegrostokon végigfutó depolarizációs hullám segítségével történik meg, tehát végigmegy az elektronok helycseréje az idegszálaknak a burkán. Viszont a hormonális irányításnál már a belső elválasztású mirigyek által termelt anyagokkal, mondjam így idézőjelben, anyagokkal történik meg, és erre természetesen hatással van a vegetatív idegrendszer, közvetett vagy közvetlen módon, de a dolog ennél, hogy mondjam, sokkal, de sokkal bonyolultabb. Csak néhány alapvető információt szeretnék átadni, hogy mindenki számára érthető legyen, akkor is, ha a biológia órákról már hiányzott, vagy elfelejtették, amit ott tanítottak. Nos, a belső elválasztású mirigyeknek a működése az mindig az idegrendszer hatása alatt áll. Nem csak úgy maguktól kezdenek el az egyes mirigyek tenni, venni. Az a lényeg, hogy a termelt hormonok viszont célszerveken fejtik ki a hatásokat, és ezeket a hormonokat a véráram viszi el. Tehát a véráramban megtaláljuk a hormonokat, de csak ott hattak, ahol ezeknek a hormonoknak dolguk van. A karmestert itt találjuk ebben a picike kis mirigyben, úgy hívjuk, hogy agy alapi mirigy. Ugye itt az agyat úgy látjuk, hogy a csont nincs körülötte, de képzeljük el, hogy ez a babszem nagyságú, fél gram súlyú picike mirigy egy csontos nyeregben foglal helyet, amit törögnyeregnek hívunk, a koponya alapon. Fölötte találjuk a talámuszt, vagy magyarra fordítva telep, és a telep alatti terület a hipotalámusz, és a hipotalámusz nyelével van kapcsolatban ez a picike mirigy. Csak azért mutattam meg, hogy lássuk, hogy ez lesz az az átkapcsoló hely, ami az idegrendszer hatására hatni fog a belső elválasztású mirigyekre.
Láthatjuk itt, hogy ennek a csöpmirigynek van egy elülső és egy hátulsó lebenye. Nos, a két lebeny által termelt hormonoknak természetesen más-más hatása van, és itt látjuk ugye az ivarmirigyekre való előhormonokat, amelyek innen származnak, ezeket trophormonoknak nevezzük. Tehát egy olyan hormon érkezik, ami külön egy hormontermelő mirigyre fog hatni. Aztán látjuk, hogy direkt hatás is van a csont és izomszövetre, illetve a szoptatásra ható, a mellékvesekéregre ható, pajzsmirigyre ható hormonok képződnek az előső lebenyben, hátulsó lebenyben képződött hormonok pedig hatnak a mély izomzatra, szintén a tejkiválasztásra, és a vese működésére is. Na most, ha nevesítjük ezeket a hormonokat, akkor meg fogjuk érteni, hogy melyiknek mi a szerepe. Ugye a boncolási jegyzőkönyvek már igazolták, hogy a hipofizisnek a betegsége, agyalapi mirigy betegsége azért nem ritka dolog, de elég drága a diagnosztika, speciális tudást igényel, így ezzel nem sokat foglalkoznak. Nagyon szembetűnő az, ha vérellátási zavar lép fel, és akkor valamennyi hormon kiesik, ezt hívják Simmons score-nak. Agyalapi mirigy trop hormonjainak a hatása mindig ingerlő hatás, tehát ingerlőleg működést fokozóan hat a pajzsmirigyre, a női hormonokra, a férfi hormonokra, mellékvese kéregre. Ezekről ugye már volt szó. Itt a következőkben a növekedésre, a tejtermelésre és a sima izomzatra, valamint a víz visszatartására ható hormonokról lesz szó. A hipofizis, tehát mint mondtam, fél gram nagyságú, babszem nagyságú mirigy, ez egy ilyen egyszerű rajz erről az egészről, és láthatjuk tehát, ha a pajzsmirigyre ható hormon, a tireoid stimulátor hormon innen megy a pajzsmirigyhez, és fokozni fogja a pajzsmirigynek a működését, a T3, T4, vagyis a tiroxinnak a termelését. Természetesen erről szó volt a pajzsmirigyről szóló webkonferencia anyagban, csak emlékeztető, mert nem vagyok elég ügyes, nem vagyok elég gyors, nincs lehetetlen, csak tehetetlen, és a maximalizmus is egy nagyon jó, mondjam azt, hogy érzés, program, ami az agy, ból beindítja a tireoid stimulátor hormonnak a túltermelését, és ez pedig fokozni fogja a pajzsmirigy működést. Az adenokortikotrop hormon, vagyis a mellékvese kéregre ható hormonról a mellékveséről szóló webkonferencia anyagban volt szó, és ugye itt a dolog arról, a konfliktus arról szól, hogy rossz úton járok. Amikor rossz úton járok, akkor az első lépésben sorvadni fog a mellékvese kéreg, ami termeli a kortizont, ugye, ami a megoldáshoz kell, a glükokortikoid, ami még a cukor anyagcserére is hat. És tudjuk, hogy nem csak ez, hanem még egyéb hormonok is képződnek a mellékvese kéregben, de most nem térek ki rá. Viszont amikor megtaláltuk az utunkat, akkor viszont megkapjuk a megfelelő mennyiségű hormont, és erre segít rá a megoldási szakaszban ez a trophormon, ami a mellékvese kéreg működését fokozza. A luteinizáló hormonról, illetve a tüsző érlelést fokozó hormonról a női biológiai programokon belül beszéltem, és most itt nem szeretnék kitérni a női nemi ciklusra, de tudjuk, hogy mindkét hormonnak a szerepe pontosan abban rejlik, hogy ezek szükségesek ahhoz, hogy beinduljon
a tüszőérés. Nyilvánvaló, hogy egy magasabb szinten, kérgi szinten történt szexuális konfliktus aktív szakaszban lezárja ezt az egész programot, és akkor a tüszőérés elmarad, tehát a menstruáció kimaradnak. Mindenkinek figyelmébe ajánlom a női biológiai programokról szóló webkonferencia anyagot. És akkor eljutottunk a szomatotrop hormon, amit most már angolosan growth hormonnak, tehát növekedési hormonnak nevezünk magyarul, illetve a prolaktin témájához, aminek természetesen a tejtermelésre van hatása. Nézzük meg, hogy Hammer doktor mit ír erről a két hormonról. Ugye itt az agyalapi mirigyről van szó, az előső lebenyéről, és ennek a két hormonnak az összefoglalóját látjuk a tudományos táblázat szerint. Itt az első lépésben, ugye, ha arról van szó, hogy túl kicsinek érzem magam a falat elkapásához, tehát itt a méretemről van szó, hogy túl kicsi vagyok, és nem tudom emiatt elérni a falatot, ugye ez a gyerekeknek a programja, nem érek fel az asztal tetejére, hogy leszedjem a kaját, vagy én vagyok a kicsi, és nem jut nekem elegendő, mert a nagyok megeszik előlem. Nos, hát akkor ez be fogja indítani konfliktus aktív szakaszban a növekedési hormonnak a fokozott elválasztását, ahhoz, hogy elérjem a falatot. És természetesen, amikor elértem a falatot, már megfelelő méretű leszek, ez már elegendő ahhoz, hogy le is záródjon a program. Ugyancsak a konfliktus lehet az, hogy egy anyukának, de akár édesapának is az a konfliktusa, hogy nem tudom kellően táplálni a családomat, a gyerekemet, vagy éppen a nem tudom megfelelően táplálni a partneremet. Ez mindenképpen beindítja a prolaktin hormonnak a konfliktus aktív szakaszban a túltermelését, ami természetesen hatni fog a tej kiválasztásra, és a lényeg az, hogy ilyenkor ugye beindul a tejcsorgás. Jelzük, hogy ez a hormon természetesen jelen van a várandóság alatt, illetve a szoptatás alatt, mert enélkül ugye a tejtermelés nem indulna be, és ugye milyen érdekes, hogy ennek a hormonnak a jelenlétére mindkét emlőben lesz tejtermelés, illetve hát ehhez szükséges mirigyállomány növekedés, amikor leáll a program, mert megoldódott ugye a családnak a táplálása, és a gyerek ugye már nem szopik tovább, akkor ennek a hormonnak is leáll a további túltermelése. Jelzem, ameddig ez fennáll, addig a várandóság nem jön össze. Tehát ez a prolaktin részt vesz a menstruációs ciklus kialakításában, és tudjuk, hogy az anyaság hormonja, erre ezért növekszik meg a várandóság alatt az anyának az emlője, és készül fel a tejtermelésre, és a tejtermelését ugye a gyermek táplálkozási igénye fogja alakítani a gátlóhormon, a dopamin, tehát amikor a tej elapasztását akarják elvégezni, az dopaminnal lehetséges. Na most, mint mondtam, férfiaknál is túltermelődhet a prolaktin, és mind a férfinél, mind a nőnél terméketlenséget fog okozni a prolaktin túltermelése. Azt se felejtsük, hogy a prolaktin termelés befolyásolja az orgazmus is, illetve az emlőbimbó érintése. Az alul működése a tejelapadásához vezet, nyilván férfiaknál ennek nincsen semmilyen hatása. A növekedési hormon szintén az agyalapi mirigynek a termése, ugye? És természetes, hogy ahhoz, hogy növekedjünk, ahhoz a májra kell elsősorban hatni, ahhoz, hogy itt előálljanak, elkészüljenek azok az anyagok, amelyek a csont és a
vázizomzat növekedéséhez, valamint a zsírszövet növekedéséhez egyaránt szükségesek. Na most, ha ez gyermekkorban indul be, ugye, akkor beszélünk gigantizmusról, és ez azt jelenti, hogy a gyermek arányosan növekedik, csak hát óriás lesz, sokkal magasabb lesz, mint a szokványos méret. Érdekes módon ugye megfigyelhetjük, hogy a második gyerek mindig az első fölé nő magasságban. Ez csak egy általam közölt megfigyelés, ez nem szerepel így a germán gyógytudományban leírva. Az akromegália pedig akkor áll be, amikor ez a növekedési hormon már felnőtt korban lesz túltermelve, ilyenkor már ugye a csontok növekedési porca elcsontosodott, tehát nem tudnak nyúlni a csontok, de hát a végek azok egészen szépen hát megnőnek, és hát a nagyobb fülcimpák, orrkagylók, ajkak, ujjak, ezek mind-mind ehhez kötődő tünetek lesznek. A hipofízisnek, az agyalapi mirigynek, tehát most már megbeszéltük minden hormonját, amit az előső lebeny képez, de nézzük meg, hogy mi a helyzet a hátsó lebeny hormonjaival. Itt az oxitocinról, illetve a vaszopresszinről lesz szó. A vaszopresszinnek ugye az előző neve antidiuretikus hormon volt, ADH-val is megtalálhatjuk régi könyvekbe, vagyis a túlzott vízvesztés ellen ható hormon. Ugyanakkor az ereket is képes összehúzni, nyilván, hogy erre is hatnia kell. A hipofizis hátulsó lebenyében láthatjuk, hogy tulajdonképpen a hipotalamus magvaiból érkeznek ezek a hormonok, a nucleus paraventricularis, vagyis az agykamrák melletti, illetve supraoptikus, vagyis a látóideg kereszteződés, kiasma optikum fölötti idegducnak a neuronjaiból érkeznek ide a megfelelő hát, hormonok. A hipofizis hátsó lebenyében tehát ez a vaszopresszin azért képződik, mert megvédi a szervezetet a túlzott vizelet ürítéstől. És ezért van az, ha hiányzik ez a szervezetünkből, akkor felép a diabetes insipidus nevű betegség, ami azt jelenti, hogy 5-25 liter vizet fogunk naponta meginni, és ugyanennyi vizeletünk is lesz. Az ízetlen átfolyás, a magyarra fordított neve a diabetes insipidusnak, a cukorbetegség, ugye pedig diabetes mellitus, az meg mézédes átfolyás, tudjuk, hogy ott is nő a napi vizelet mennyisége, és azért azt is kellene tudni, hogy középkorban az orvos megkóstolta a beteg vizeletét, és hogyha sokat pisilt és ízetlen volt, akkor az diabetes insipidus, ha sokat pisilt és édes volt a vizelete, akkor az a diabetes mellitus nevet kapta, és hát ezek az elnevezések megmaradtak. A diabetes insipidusról tudjuk, hogy két formája van, a centrális és a renális, vagyis hiányzik, amikor a központilag mondjam, hiányzik a vaszopresszin hormon, akkor nyilván, hogy sok vizeletet ürítünk, de ilyenkor a hormonnak az adásával ez a kórkép egészen jól uralható, tehát kezelhető. A Hámer doktorral a kapcsolatot fönntartottam, míg élt, és kérdéseim voltak a hipofizis hátulsó lebenyével kapcsolatban, de, mint mondta, nem volt elegendő hát, esettanulmánya ahhoz, hogy konkrétan kimerje jelenteni, hogy már pedig bizonyos dolgok így vagy úgy vannak. A saját kutatásaim, és azért emelem ki, hogy itt most saját kutatásról beszélek, a centrális vaszopresszin hormon hiányt az okozza, amikor azt éli meg valaki, hogy átcsaptak a hullámok a fejem felett, mert túl sok a megoldandó feladatom. Nyilván, hogy ez túlhajszoltsághoz is
vezethet, meg pajzsmirigy túlműködéshez is vezethet. Az én megélésem az egyetlen valóság, és ahány megélésem van, annyi biológiai programot indítok el, de ha csupán ennyi a megélésem, hogy átcsaptak a hullámok a fejem felett, akkor a biológiámnak ugye valóság álom illúzió egy és ugyanaz, a sok víztől való megszabadulás csak is úgy oldható meg, hogyha a víz visszatartását eredményező hormon mennyiségét csökkentem, vagyis fokozom a víznek a kiürítését. A renális, vagyis az, amikor ugyan van hormon a szervezetben, mégis a vesék, mondjam úgy, hogy eleresztik a vizet. Ugye? És ez viszont valós vízkonfliktushoz kötődő történet, amikor majdnem belefulladtam a sok vízbe, akkor nyilvánvaló, hát nézzük meg, mikor egy vízbe fulladt embert kiszednek, akkor orrán, száján és minden lyukán ugye a vizet üríti az illető. Ez egy olyan vízkonfliktus, amikor ugye túl sok vizet nyeltünk, és meg kell szabadulni tőle. Első megélésre, tehát ez beindul, és ez segít a sok víztől való megszabadulásból. Kérdés, hogy benne maradunk-e ebbe a félelembe, vagy nem, mert ha benne maradunk, akkor nyilván a túl sok vizet fogunk elindítani. Ha nem maradunk benne ebben a félelemben, viszont ott marad a víztől való irtózásunk, ugye, mert éppen, hogy megmenekültem, hogy belefulladjak valahova, akkor a második lépésben ugye a glomerulusok számának a csökkentése indul be, és ez lesz az a vízkonfliktus, amit Halmer doktor a vesénél leír, ami magas vérnyomással jár természetesen, mert hogyha csökkentjük az érgomolyagok számát, akkor a kevesebb szűrőn keresztül nagyobb nyomással leszünk képesek átnyomni a vért. Mint említettem, ezek a megfigyelések, még mondjam azt, hogy további eset kutatásokra és bizonyításokra várnak, de az eddigi tapasztalatok szerint a dolgok eképpen állnak. Ugye azt tudnunk kell, hogy a vasopresszinnek még az idegrendszerünk belüli receptorokra is van hatása az oxitocinnal együtt, és hát ilyen alkalmazkodás, magatartás formákra kihat mind érzelmi, mind a társadalmi szinten. Itt bejön aztán az egyéb idegi központ, mint az amigdala, és a hipofizis mellékvese tengely, vagyis nem lehet éles határokat vonni a hormonális rendszer, a vegetatív idegrendszer között, ezek oda visszahatnak egymásra. Az oxitocin görögből fordítva gyors szülést jelent, ugyanis tudjuk jól, hogyha valakinek akadozik a szülése, oxitocin infúziót kap az anyuka, és ez segíti a méh sima izomzatának az összehúzódását, vagyis elősegíti a mielőbbi szülést. A szoptatás közben is termelődik, és oxitocinból, és így segíti a tej kiürítését, mert ugye sima izomzatra hat, de ne feledjük, hogy ennek az hormonnak a felszabadulása hát boldogsággal társul. Nem véletlen, hogy mind férfiban, mind nőben orgazmus során az oxitocin felszabadul, de segít a stresszoldásban, nyugtató hatású, csökkenti a félelemérzetet, hangulatjavító hatása van, és természetesen csak akkor szabadul fel az orgazmus során, hogyha mindkét fél kölcsönösen vágyik az érintésre. Az oxitocin mellett ugye dopamin és feniletilamin is termelődik a szerelem érzésének a hatására, hát ez ilyen akadémikus cikkekből begyűjtött információ. Jön egy nagyon érdekes és nem eléggé kutatott mirigy, a tobozmirigy.
Miután ugye az agyalapi mirigyet, ami itt van elől, ugye ezt már végig tárgyaltuk, nézzük meg, hogy mi újság a toboz mirigyel, corpus pineale a neve. Nyilván a benne levő sejteket pinealocitáknak és fogjuk nevezni, de emellett az idegsejtek mellett még neuroglia is részt vesz ennek a felépítésében. Amint látjuk, a mértani helyét az ugye agyunknak a közepén foglal helyet, és amit tudunk erről a mirigyről, annyi, hogy melatonin termel, ami a mély alvásért felelős, ezt meg is tanították egyetemen, meg hogy sötétben jobban termelődik a melanin kékfény hatására, viszont megszűnik a termelése. Aztán további kutatások bizonyították, hogy a fluor 70-szer nagyobb koncentrációban fordul elő a tobozmirigy környékén, mint bármely más pontban, és azt is tudjuk, hogy a fluor önmagában a legerősebb méreg, egy nagyon erős katalizátor, a legelektronegatívabb az összes elem közül. Azt megfigyelték már ugye a náci táborokban, hogy akik ugye fluorral kezelt vizet itattak az foglyokkal, és ezért igencsak engedelmesek lettek, passzívak lettek, viszont hosszú távon csökkenti az emberek intelligencia hányadosát. Milyen érdekes, hogy bent van a fogkrémben is, pedig hát a fogzomátszon keresztül garantáltan a fluor nem fog felszívódni és beépülni azért, hogy erősítse a fogzománcot. Tudjuk jól, hogy a fogzománc sorvadásának harapás konfliktus az oka. És már 1954-ben Charles Perkins amerikai kémikus leírta a következőket: aki fluorral kezelt vizet iszik egy éven át, vagy még tovább, soha nem lesz az az ember mentális és fizikai szempontból, aki volt. Ezek azért elgondolkodtató dolgok. És nézzük akkor, hogy Hammer doktor milyen kutatásokat végzett a tobozmiriggyel kapcsolatosan, hiszen a koponya CT során kimutathatóak, és itt is láthatjuk piros nyilakkal körbe rajzolva, hogy itt a tobozmirigynek megfelelően egy tobozmirigy karcinoma kaverna alakult ki. Tehát van egy üreg, aminek van egy meszes fala. És a tobozmirigy tulajdonképpen az agytörzs középső agyával nem csak közvetlen szomszédságban van, hanem úgy tűnik, hogy az agytörzs is idegzi be, innerválja, éppen ezért a sárga belső csirralemez csoporthoz tartozik. Ugye az agytörzs, amint azt a bevezetőben már ugye közöltem, a falat konfliktusokat irányítja, tehát a belső csirralemezhez tartozó sejtjeinket irányítja, de az agytörzshöz van köze a tobozmirigynek is, tehát egy nagyon érdekes kapcsolatról lesz itt szó. Az akadémiai orvoslásban nagyon sok anatómiai és szövettani bizonytalanság van, amire senki nem tud semmilyen magyarázatot adni, írja Hammer doktor a My Studentem Méken című könyvébe. Ezek közé tartozik a tobozmirigy ependimómája, valamint a plexus coroideus ependimómája. Az ependimóma azt jelenti, hogy az ependimo sejteknek a túlszaporodása. Ezeknek a sejteknek feladatuk van, mégpedig valamit ugye termelnek, agygerincvelői folyadékot termelnek ezek a sejtek, és az a lényeg már itt a tobozmirigy kapcsán, hogy a tobozmirigy szabályozza az éjszakai-nappali ritmust, és éppen ezért néhány embriológus úgy gondolja, hogy a tobozmirigy korábban egy szem volt, az úgynevezett harmadik szem, ami különösen hüllőknél, de későbben ugye az ember elődeinél is, az emlősöknél is kezdetben még megvolt. Láthatjuk itt a képen azt a rajzot, ami a My Studenten Méken című könyvből származik,
Az epifizisnek, vagyis a tobozmirigynek a nyelét látjuk 1,3 mm fejhossz esetén, illetve a jobb oldali képen a kitüremkedett hólyagszemnek az ábrázolását. A tobozmirigynek tehát korábban az ős szemgödörnek felelt meg, mint belső csíralemez, hengeres hámja, gyakorlatilag a bélszövettel kellett rendelkeznie, írja Hammer doktor, és a tobozmirigy és a közti agy hátsó felszíne mögött fekszik közvetlenül, a középaggyal van kapcsolata. A tobozmirigynek van egy receptív, tehát egy felfogó funkciója, mégpedig az, hogy fogja, regisztrálja reggel a fényt, és van egy exudatív funkciója, mégpedig az, hogy termel, mégpedig melatonin hormon termel, és egy ilyen funkciót különben csak egy bélsejt képes elvégezni, tehát embriológiailag bizonyított, tehát, hogy ez a belső csiralemezből származó képlet. A tumor, az az úgynevezett ependimóma, ugye, az azt jelenti, hogy az agykamráknak a nedvesítését végző sejtek túlszaporodásáról van szó, és amikor ez a konfliktus megoldódik, akkor természetes, hogy kavernák fognak kialakulni, tudjuk, hogy ezen a szinten a gombák azok, amelyek, a TBC baktériumok azok, amelyek lebontják a felesleges sejteket, így alakulnak ki a kavernák és az elmeszesedett hámeri gócok, amelyek megfigyelhetők akár koponya CT-n is. Látjuk azt az ábrázolást Hammer doktor könyvéből, ami a tobozmirigy szövettani képéről szól. A szövettani képeken ugye látjuk ezeket a kocka vagy henger alakú régi bélsejteket. Ezek szekretórikus sejtek, vagyis amik valamit szekretálnak, előállítanak, és nyilván, hogy a következő napra a melanin hormont fogják előállítani, és ezek a sejtek, amik viszont a plexus choroideusban vannak, azok az agygerincvelői folyadékot fogják előállítani. Ebben a szövettani képben nem csak ezeket a sejteket látjuk, hanem látunk neuronokat, glia sejteket, és természetesen, hiszen egy idegi képletről van szó, aminek egy hormontermelő szerepe is adatot. Nos, a következő képen tisztázzuk akkor tehát, hogy mi is a tobozmirigynek a biológiai konfliktusa, és akkor Hammer doktor úgy írja, hogy az lehet, hogy az ember hosszú ideig nem lát nappali fényt. Azért régebben nem nagy ablakokkal körülvett lakásokban laktak az emberek, hanem elég sanyarú körülmények között, barlangokban vagy elég sötét helyeken, és akkor ide tenném még ugye a sötét munkahelyen dolgozókat, vagy műfényben dolgozó embereknek a konfliktusát. Mindenképpen az, hogy nem látunk nappali fényt. Amikor ez megtörténik, akkor elkezd nőni, elkezd szaporodni ez a sejt sor, és ez lesz a pinealóma nevű adenokarcinóma, ami a megoldási fázisban természetesen elsajtosodik, és egy kavernát fog képezni, és nyilván, ha a konfliktusok rövid ideig tartanak, és többször ismétlődnek, akkor több pici ilyen tumor és méz szemcse fog kialakulni, ezt mézgríznek is nevezik a szövettanászok. A tobozmirigy tehát mindenképpen egy középső állású bélszervnek tekinthető.
Elméletileg van egy jobb és egy bal oldal, a jobb oldal azért, hogy a fényt fogadja, a bal oldal pedig azért, hogy megszabaduljon a sötétségtől. A hatása a tobozmirigynek igen szerteágazó, és azt kell tudni róla, hogy főleg gátló jellegű hatása van. Tehát amíg az agyalapi mirigynek ugye a hatása a hozzátartozó mirigyekre, szervekre serkentő, addig a tobozmirigynek a hatása a gátló. Most, ha belegondolunk abba, hogy az egész endokrin rendszerre hat a tobozmirigy, akkor hát mondjam azt, hogy működésileg az agyalapi mirigy fölé kell helyezzük, hisz látjuk, hogy ő az, aki hat az agyalapi mirigyre, és nem az agyalapi mirigy hat a tobozmirigyre. Aztán hat a hasnyálmirigynek a Langerhans sejtjeire, alfa-béta sejtekre, a mellékpajzsmirigyekre, a mellékvesékre, és a nemi mirigyek aktivitását is befolyásolja a tobozmirigy. Na most a melatoninnak ugye pigment sejtre való hatása van, és hogyha ezt meggondoljuk, ugye a melatonin hatására a pigmentsejtek képződnek, de hogyha mondjuk valakinek nagyon durva elválasztási konfliktusa van, ami a pigmentsejtekre hat, az epidermis alsó rétegére, felhem alsó rétegére, akkor ott fehér foltok fognak keletkezni, vagyis ott fény ellen nem lesz a teste védve az illetőnek. Miért érdekes kapcsolatokat ír le Hammer doktor aztán ezekkel a konfliktusokkal kapcsolatban, amelyekre most itt nincs módom kitérni, de tervezek egy olyan webkonferenciát, amiben az elválasztási konfliktust is végigbeszéljük, a külső bőrtől a csonthártyáig, illetve a vízzel kapcsolatos konfliktust is végigbeszéljük, a hipofízis hátulsó lebenyétől egészen a vesegyűjtő csatornáig, hogy lássuk egybe ezeket a dolgokat összefüggésükben. Na most az is egy lényeges dolog, hogy a tobozmirigy képes előállítani ilyen erős halucinogéneket, ez már nem Hammer doktor könyvéből van, ez egyéb forrásból származó információ. A dimetiltriptilin számos növényben is megtalálható, és a dél-amerikai sámánok használják a szellemvilággal való kapcsolattartásra, ezt tudjuk. Tehát kijelenthetjük, hogy metafizikai harmadik szem biológiai szerve a tobozmirigy. Ugyanakkor érdekes ez a kép, mert itt láthatjuk, hogy az első és második csakra találkozásában foglal helyet, ez a központi helyet, ez a mirigy. A neuroendokrin tumorokról azért kell szólnom, mert ez most már a medicina mai állása, ugye, hogy neuroendokrin tumorokról beszélünk, amikor én még egyetemben jártam, akkor megemlítettünk egy-két ilyet, de még nem volt az a nevük, hogy neuroendokrin tumorok. Na most, hogy mindenki tudja, hogy miről szól a történet, ha ilyenről hallunk, akkor tudni kell, hogy ezeknek a közös jellemzője, hogy a sejtek citoplazmájában ugye granulumok vannak. Ezt tanultuk sejtamból, a Golgi-féle készülék az, ami a hormonokat előállítja az erre specializálódott szervek sejtekben. Most nyilván ezeknek a hormonoknak a fokozott igénye áll fenn, akkor ezek a granulumok, vagyis ezek a sejtszervecskék hát jobban láthatóvá lesznek, mint amúgy nyugalmi helyzetben. Ugye itt tárolódnak a hormonok, a biogénaminok, peptidek, és ezek bejutnak a sejtekből a vérpályába, és aztán ott létrehozzák a megfelelő tüneteket. Erről szól
minden belső elválasztású mirigynek a működése. Na de itt olyan tüneteket írnak le, mint az arc kipirulása, hasmenés, vérnyomás, kiugrás. Ezeket már is ugye, mondom, betegség tünetekként értékeli a medicina, holott minden tünetnek megvan az egyetlen oka, hogy ezt már a bevezetőben tisztáztuk. És akkor jön a segítségül a labor, a képalkotó eljárások, a molekuláris biológia, na ez aztán már abszolút nem egy olcsó dolog, és ha ennyi minden kell egy diagnózis felállításához, akkor képzeljük el, hogy ez mennyibe kerül, és kinek célja ilyen szintű diagnózisokat felállítani. Amikor mi karcinoid tumorról tanultunk, az teljesen természetes volt, hogy az a gyomornak a savtermelő sejtjeinek a túlszaporodása volt. Most már ezt enterokromofin sejteknek nevezik, hogy ezekből indulnak ki a tápcsatornában a karcinoid tumorok. Hát nyilván, hogy nem csak savtermelő sejtek vannak a tápcsatornában, tudjuk, hogy a bél előső szakaszában is termelődnek olyan hormonok, hogy így mondjam, enzimek, amelyeknek az a feladata, hogy a tápláléknak a lebontását véglegesítsék, és felszívható állapotba kerüljön minden, ami már a vékonygörv második szakaszában felszívódik. Na most ezeknek a túlszaporodása nyilván, hogy falat konfliktusokra fog megtörténni, és biztos vagyok benne, ha egy króm betegnek szövettani vizsgálatot fognak csinálni, akkor ilyen enterokromofén sejtek szaporodását ki fogják tudni mutatni. Aztán a mellékvese velőnél is vannak kromofin sejtek, ezeknek a túl szaporodása okozza a feokromocitómát. Nem kérem szépen a feokromocitómát, az okozza, hogy elviselhetetlen stresszt él meg valaki, és ehhez kell a mellékvesének még több és még több adrenalint, noradrenalint termelnie, és nyilván a fokozott igényhez a sejtek számát felszaporítják, na ezt már ugye mellékvese velő adenómának nevezik, amit kromafin sejtek fognak felépíteni. Szóval folytathatnánk a sort, és akkor itt a pajzsmirigynek a C-sejtjeiről is lehetne beszélni, a mellékpajzsmirigyről, és aztán érdekes módon a neuroblasztomát is ide rakták, a neuroblasztomát, ami ugye már a gliasejteknek a túlszaporodását jelenti. Hát nyilván, hogy a hasnyálmirigy szigetsejtjei is fognak, képesek lesznek túlszaporodásra, és hát ilyen szövetszaporulatot mind a tüdőben, mind pedig a levegő-levezető rendszerben is ki fogunk tudni mutatni. Tehát ez mind a, csak közlöm, hogy a tudomány mai állása szerint van így, és ezekre csak azért tértem itt ki, mert hát a tudomány ma ott tart, hogy neuroendokrin tumorokról beszélünk, de ezek a tumorok is teljesen egyértelműen érthetőek, beazonosíthatóak a germán gyógytudomány tudományos táblázata szerint. A germán gyógytudomány öt biológiai természet törvénye alapján, ha gondolkodunk, akkor tudjuk, hogy mindennek van egy oka, az két szakaszban zajlik, és hogyha szükséges a hormonoknak vagy az enzimeknek a túltermelése, akkor ez fog megtörténni. Én ennyit szerettem volna ezekről a hormonális dolgokról elmondani, mint jeleztem, ugye külön történet volt a pajzsmirigy női, férfi, nemi hormonokról szóló előadás, akit érdekel, meg a mellékvese, kéreg működéséről, azokat természetesen külön meg lehet nézni. Láthatjuk, hogy a germán gyógytudomány alap a megértéshez, hisz mindig rámutat arra, hogy nem a statisztikai tényezőktől függnek a betegségeink, hanem a fel nem oldott érzelmi konfliktusok számától, hogy ez éppen konfliktusaktív vagy megoldási szakaszban van, illetve attól is, hogy hány ilyen programot futtatunk, mert ugye a konstellációk éppen arról szólnak, hogy megváltoznak, megváltozik a viselkedésünk. És azt is tudjuk,
Hogyha feltárjuk a konfliktusokat és megoldjuk ezeket érzelmileg, akkor valójában az okokkal foglalkozunk, és nem a következményeket maszatoljuk. Arra is rávilágít az előadás, hogy a germán gyógytudomány tényleg tudomány, ez reprodukálható, vagyis mindenkinél ugyanígy történik meg, összehasonlítható, hogy mindenkinél a folyamat ugyanúgy zajlik le, és előre is jelezhető, hogy mi fog történni a megoldás után, milyen tünetek hogyan állnak elő, és ezért megnyugtató a beteg számára, hogy azokat, amit eddig betegségtüneteknek neveztünk, azok a gyógyulásról szólnak, csak ki kell várjuk a megoldásokat. Nyilván nem kell szenvedni, lehet gyulladáscsökkentőt, fájdalomcsillapítót szedni, de soha nem szabad kábító fájdalomcsillapítót alkalmazni, mert az a beteg életének a végét jelenti. Tehát nem kell statisztika, nem kell állatkísérlet, viszont ismernünk kell az embriológiát, a három csiralemezt, hogy milyen sejtünk, milyen szövetünk alakul ki belőle, és milyen agyi irányítása van ezeknek. Én úgy gondolom, hogy ez egyszerű, logikus, mindenki által megismerhető, megérthető, de ne feledjük, ha nem érzelmileg oldjuk föl a DHS-t, akkor szenvedhetünk tovább tudományosan. Nagyon szépen köszönöm, drága Körösz, ezt a fantasztikus előadást, én bevallom, egész végig tetott szájjal hallgattalak. Most pedig a fórum rész következik, amelyben azt hiszem, hogy válogatás nélkül várjuk a kérdéseket. Így van, ahogy jönnek, úgy válaszolunk rá. Folyamatosan olyan kérdéskörök merülhetnek fel, amit még valójában a hormonális rendszer irányít.